Holoda Attila, a polgármester. Máté Lajos, a fesztivál főszervezője. A szeszélyes időjárás ellenére is 10 000 fölött volt a látogatók száma. A menet beérkezte után Máté Lajos, a főszervező köszöntötte az érdeklődőket. A hivatalos megnyitó után oldtimerrel érkezett a fesztiválra az első hordó sör, amelyet aztán ingyen csapoltak. Finom sörök dukálnak, én elégedett vagyok, azért kicsit elbizonytalanodtam. Valami ereje mégiscsak van az áldásnak. A fesztivál végén Máté Lajos szervező, akinek az ízletes sör meghozta az étvágyát. Tudjuk, hogy az embereknek mindennapi gondjaik vannak. Mégis azt gondolom, hogy nekünk nem az a dolgunk, hogy lehetőséget kínáljunk az embereknek, hiszen nem alapvetően a helyi lakosokra számítunk. Szerintem valahol ők is ugyanúgy emberek, mint a cigányok. Az emberek lássák be azt, hogy szóra érdemes eljönni, mert mindig történik valami. Mi akcióban lendülünk, ezt ígérhetjük az év hátralévő részében. Alig várják az emberek, hogy kiszabaduljanak. Ezek után nyugodtan lehet fikázni a Berényiné és Máté Lajos rendezvényeit. Van egy remek ötletem. Menjenek maguk a picsába, jó? Köszi. Drága jó édesanyátok, szomorú szemű úristen.